vannak a pálmafák. Atyavilág, az kép. Az kép, emberek. És ne lenne ilyen matt az üveg. Thank you. Bye. Hölgyeim és uraim, itt vagyunk a csodák csodájában. És ott jön a bőröndöm is. Üdv a paradicsomban, emberek! Ho-ho! One picture! One picture, please! One picture, please! Szevasztok, magyarok! Az Álmok szigetéről! Ho-ho! Hölgyeim és uraim, welcome to Bora Bora! 5 fős kis magyar csapat! Amikor kikapcsoltam a kamerát, akkor megjöttek és hozták utánam a laptopomat. Ilyen nincsen bakker, most a laptopot hagytam a gépen. Beszarás emberek. Mindig valamit elhagyok, de ide nézzetek, mi van előttem, nézzetek! Hát emberek, nézzük már meg, hol vagyunk, ha-ho! Bora Bora Gábora. Thank you very much. Thanks. Ho-ho, emberek! Ho-ho-ho-ho! Szevasz, Bora Bora! Hát szevasz! Hát mennyit küzdöttem érted, hogy elglássalak, hogy itt legyél előttem. Ez a behajózás a repülőtérről. Bora Bora, én így szeretlek. Ez a szabadságérzet, emberek! Ez a szabadságérzet! És ott a 2 hegycsúcs. Mind a 2-t meg kell mászni. Oda nézzetek, mi van ott. Jézusom! Atya úristen! Atya úristen, holba kerültem én! És a tökéletes időjárásban, hölgyek és urak! A világ túloldalára kell eljönni ezért a csodáért. Oda nézzetek, emberek! Megbolondultam! Azurkék! Még kék, tengerkék!
Hát megérkeztünk. Neki lepakolta a cuccát, elment boltba. Én már drónt felküldtem, kipróbáltam a víz alatti dolgokat. Próbálok kicsit rendet rakni a táskámba. Hát kicsit ilyen mostoha-körülmények között vagyunk. 2-kor foglalhatjuk el a szállást. Még van ebből 2 óra, most van dél. A meleg az eszméletlen. Eszméletlen. Tehát mit szólnátok, hogyha megmutatnám Bora Borát? És a főszigetet. Olyan, mintha ti is itt sétálnátok velem Bora Bora főszigetén. Elnéztek balra, kékséget láttok, elnéztek előre, a sziget, elnéztek jobbra, egy nyaralóhely, tábor. Hát ezek már mik? Oda néz, hogy megy a elektromos surf. Hi. Elektromos surf. Hát ilyet is kitaláltak már, te jóságos úristen. Gyerünk, nyom neki! Van ez így. Na, milyen itt velem sétálni Bora Bora főszigetén, Szaba strandján. Resortot nem tudok mutatni innen, mert a másik oldalon van. Bora Bora Beach Club. Oda nézzetek emberek, azt a mindenit, itt mi van itt? Ha, bemegyünk. Pofa sörre. Nincs nálam se pénz, semmi. Oha. Bora Borán, mindjárt nézzük mennyi a sör. Oda nézzetek kajának. Aha. Azt a mindenit. Ez ám a kinézet. Ez, see? Na, még pólóárusítás is van. Beach Buddy. Bora Bora, hajrá! Megnézzük. Itt vannak, ahol a sör, minden van. Ajaj. Very good. Ez zseniális. Bora Bora Beach Club. Hát ez zseniális. Hát emberek, ez a szín, ami itt előttem van. Balázs mindig mondta, hogy eljössz, azt majd meglátod. Nem voltam Maldív-szigeteken. Nehogy oda kommentáljatok bárhova. Fogalmam sincs milyen Maldív-szigetek, de hát ez kékség minden árnyalata. Ennyi termés van rajta. Ajha. Ez igen. Bora Bora. A becásoknak is kedvezzünk egy kicsikét. Fogtál valamit, öreg? Hát átlátszik a víz, hát fogd meg kézzel. Oda nézzük. Semmi. Na még meddig menjünk el. Na figyelj, akkor most eljátsszuk azt, jó? Oké, mindenki felkészült otthon? Kaland reality van. Mindenki keljen fel a fotelből. Gyerünk! Jó, a melóhelyen vagy, jó, értem? A melóhelyen vagy, akkor is keljél fel, jó? Na akkor nézzük. Nem fog a főnököt hülyének nézni. Mindenki szeretett volna szép tengerparton futni, ugye? De igazából
Bora Bora tengerpartján. Tényleg exkluzív élmény futni, nem? Hát, ha kicsi a hely, akkor egy helyben kocogjál, de elhozom neked ezt a parázsérzést, jó? Nem kell VR szemüveg, hanem figyeljetek, visszaszámolok. 3, 2, 1, és itt vagytok Bora Borán, és futtok velem együtt. Gyerünk mindenki! Most röcsköl föl a combotokhoz a víz, meleg 26 fokos laguna, és futunk a pálmák között. Na, ugye mennyivel jobban fog menni a meló? Gyerünk, nem hagyjátok abba. Vigyázz, kókuszugoldát! Elnézünk balra. Ezt látjuk balra. Gyönyörű szép lagunát. És futunk tovább. Gyerünk mindenki. 1, 2, 1, 2, gyerünk. Jaj, nem megyek a vízbe, mi? Gyerünk, vízbe megyünk. De égetlen a... Nincs sok hátra, gyerünk. Gyerünk, 1, 2, 1, 2. És itt a vége, fussál vége. A kanyarba már csak egy levezető kocogás. És oda nézzetek, hogy változik meg a kék szín. Hát nem a felhő árnyékol, vagy mi ez? Ez drónról is úgy láttam, hogy itt valami kékebb. Hát mi van itt, emberek? Valaki színezi itt a tengert. Tengert? Mindig tengert mondok. Annyira el vagyok szokva, hogy egy lagunában vagyok. Hát süt a nap, emberek. Nincs a felhő között. Jaj, közben elmerülök kamerástól. Együtt fürdöttök vele, mit szóltok hozzá? Közben elnézünk jobbra, mert marha jók futottunk. Azt a mindenit. Pálmafák. Kókuszdiók. Madeira Beach. Bora Bora. Francia Polinézia. Hát, hihetetlen. Nagyon erős színek. Oda nézzetek, ráják, 4 rája itt köröz. Oh, hello, szia, Mia. Hogy vagy? Hello. Jaj, én félek tőled. Állítólag meg lehet simogatni téged. És ne jönnek hozzám. Hello, szevasztok, hogy hívnak titeket? Én Gábor vagyok. I come from Hungary.
beautiful boy. It's a work. Thanks, hi. Na hát itt lakunk. Oh, thank you very much. It's okay? Oh, The coffee, banana. perfect. And for the Oh, ez itt a birodalmunk emberek. Ó, hát ez perfekt. Megérkeztünk a szállásunkra. Itt vagyunk, ragyogunk. Hát ezt nem hiszem el. Hát ez tényleg valami a hollywoodi vadregény. Aha, ez igen. Szép jó napot kívánok! Nem sok időt telt el. Becsekkoltunk 2 órakor, szusszantunk egy kis időt, 3-4 órát, és már megyünk a közértet felfedezni bringákkal. Szállásügyre kaptunk 5 darab bringát, ezzel fogjuk szelni majd ugye a sziget körutat is. Tehát a mai program még az, hogy a közértben megnézzük, hogy mi a helyzet. Azt követően visszamegyünk és kitekerünk a naplementét megnézni. Majd holnap lesz a Bora Bora 2-es túra. 2 csúcs egy nap alatt. De azért én ünnepelni fogok egy Hinaho Tahiti sörrel, mert megérdemlem, ugyebár. 12 darab tojás, hát ez ilyen 3000 forint emberek, ezzel lehet élni, nagyon friss, nagyon omlós, most érzem. Ez 200 forint, 200 forint, jó? Ez majdnem egy 80 centis baguette. A hagymának az árát nem tudom, de vettem egy fejhagymát a rántottához. Érdemes megvenni 1 kiló tóhal, ezt nyersen fogom enni. Az átszámolóan 3600 forint környékén van. Én még annyit nem pihentem, hogy a váltószámot tudnám, tehát még emlékszem, Ausztrália 222, 200 volt Új-Zéland, Szingapur 265, fingom nincs, ám bár bocsánat, hogy mennyi ez. Úgyhogy hamarosan végeznek a többiek is. Ezt vásároltam. Black White. És itt vannak a bagetteinkben. Félbe kell törni, mert kilógott a vége. Meg vagyunk pupozva.
legnagyobb kihívás Bora-Bora megmászása. Szerencsés esetben előző nap nem esett az eső, és aznap sem esik. Meg lehet csinálni, ha esett előző nap, meg lehet csinálni, ha esik, senki nem fog neki örülni. Azt leszámítva, hogy ha már szopunk, legyen jó idő fent. Jó? 2 csúcs van, Adri el tudja mondani, hogy milyen az első, el tudja mondani, milyen a másik. Az embereknek a 90%-a fel szokott jönni az elsőre, de csak 10%-a jön át a másodikra. Jó? A cél, hogy menjünk fel az elsőre, onnan egyébként fél óra csak a másik, csak nem mindenkinek komfortos felmászni a másodikra. Nyilván aki ezért jött, az fél a második része is. Összesen 2 darab guide van a szigeten, akivel lehet mászni. Nem nagyon erőltetik a mászást. 22-ben a harmadik guide az meghalt. Tehát a guide halt meg a hegyen. Igen, nem, csak azért mondom, hogy tehát a Bora-Bora mászás, ott figyelni kell dolgokra. Tehát ott annak tétje van. Jó? Tehát most, hogy ott figyelni kell egymásra is, a lehető legjobb időben kell mászni. A 7-én van a Laguna Tour, az azt jelenti, hogy tudjuk mászni Bora-Borát 6-án, 8-án és 9-én. Nyilván megnézzük, hogy mi van. Ha jó idő van, akkor én nem vagyok annak elrontó, hogy akkor holnap nekiinduljuk a dolgoknak. Jó? Nem tudom, hogy ki milyen állapotban van, majd elmondjátok, de ugye a 7. Laguna Tourra megnézzük, hogy melyik nap van akkor Bora-Bora mászás. A körbebicajózás egy könnyebb történet, a kajakozás meg csak abban a szempontból nehezebb, hogy hány darab kajak van, meg hogy milyen az idő. Adri tudja, hogy milyen kajakozni Bora-Borán belül, hogyha nem jó az idő, nem jó. Ugye itt szeretném megemlíteni azt is, hogy csak 2 dolog számít, hogy mindenki életben maradjon, és az időjárás. Ezt leszámít, semmi más. Mindenek körül fog mozogni. Jó? Amilyen színek itt vannak, emberek, lenyűgöző. Zseniális. Mint a színház műteremben lennék, és megfestenék az eget. Nézzétek, mint hogyha minden mű lenne. Nézzétek, egy színházi kellék. Díszlet.
tetszett a sorozat, kérlek lájkold, oszd meg ismerőseiddel, iratkozzál fel, hogy ne maradj le a következő részről. Ezen kívül pedig figyelmetbe ajánlom, hogy 2026-ban megtartjuk az Álomutazók konferenciát, ahol világkörüli utazókkal inspirálódhatsz, és te is tervezheted a vakanslistás utazásodat. Szeptember 6-a van, toljuk ki a kerékpárt az udvarunkból, ez a látvány fogad minket, és ezt kell meghódítanunk a mai nap folyán. 8 órás túra, 6 óra van, sőt, 7. Emlétek 2-kor jövünk le a hegyről. Oda nézzetek! Úgy sok a hegyen. Hát így jövünk föl. Kereken 2 órára jövünk. 2 darab órája. Szintidő az 3 óra felé. És ugye hát még le is kell majd jönni. És barom nagyon egyszerű. És mint látjátok, ez nem egy bejáratott. Túl ott van a kősök. Kőkeményes esőerdő. Emberek, itt vagyok a hely. Itt a mélység. Itt a mélység. Ott a cél. Felképesztő. Itt vagyunk ilyen. Honnan jöttünk? Honnan jöttünk? Ott a pont. Honnan! Azt a mindenit. Hát ez kegyetlen! Nagyon durva.